Sziasztok! A virágos fürdőnadrágos 6 test újra akcióban, és egy szenzációs olaszországi kerékpártúra kezdődik közel 1 hónap időtartamban. Hát jó szórakozást majd hozzá mindenkinek, és kellemes kikapcsolódást velem együtt a tájakban, a tájak ízében, a hangulatokban, a felhőkben, a hegyekben. Most Ausztriába érkeztem meg, az első állomáson Villach, itt fogok aludni. Egyébként ugyanezen a szálláson aludtam tavaly is, szóval egy visszatérés ez ide. Mindjárt a vendéglátót is üdvözlöm, illetve a macskákat is, majd remélem, hogy tudok róluk egy-két felvételt mutatni. Egyelőre nem tudom, hogy hol vannak, de tavaly bearanyozták az itt tartózkodásomat. Szóval akkor vágjunk neki. Igazából holnaptól jön Olaszország, most még Ausztria. Szép lesz majd. Gyertek velem! Jó reggelt kívánok, sziasztok! A helyszín Arnoldstein, Ausztriában. Néhány kilométerre vagyunk az olasz és a szlovén határtól is. Mutatom körbe a tájat, meglehetősen felhőkkel bélelt a vidék. Ott látjátok a távolban, ott is ködben vagy felhőben úszik a hegy, és ebben az irányban is, amerről egyébként éppen jöttem. De ez teljesen egy megszokott jelenség itt az Alpokban, tehát senki ne ijedjen meg. És ott mutatom szemben, az lesz a völgy, ahol majd felmegyek. Az vezet Olaszország felé, tehát tulajdonképpen pár kilométerre van ott az olasz határ. Szóval ott fogok felhaladni, ott lesz először Tarvisio, utána pedig majd megyek tovább a Predilito felé, a Sella Neve a Hágóra, 1195 méter magasra, tehát biciklivel az lesz a csúcs, amit a mai napon elérek. Majd a végén Chiusa Fortében landolok a túloldalon, ami egy kicsi olasz völgyi város, nagyon szép lesz, majd látni fogjátok, szóval gyertek velem, sziasztok! Ciao Italia! Ez itt a híres Alpok-Adria kerékpárút, ami Salzburgtól Grádóig halad. Mondanom sem kell, hogy itt az Alpokban egy festői szépségű tájon halad át. Nézzünk belőle egy szép szakaszt!
És itt van akkor a meglepetés. Zárva van sajnos a felvonó a Sella Bilapekre, szóval a napnak az egyik fő attrakciója sajnos dugába dőlt. Hát mindegy, körülnézünk kicsit itt Sella Neveában, megpróbálok egy-két vágóképet készíteni itt a csúcsokról, és utána majd legurulunk éppen ezen a szerpentinen. It's a lonely road to get here. Looking back, I never will. I saw you standing there, but I just kept going on. If I was so blind to my feelings inside, would have told you from the start. If I ever had a chance, I'd give up everything, and it meant I could have you in my life. A következő állomás a Fontanone di Goriuda lesz, ami Goriudai nagy szökőkutat jelent. Egyelőre itt a sétaösvényen haladunk a kis Sentieron. Lássuk! I could have you in my life. I should've covered my eyes and let the light shine, but I swallowed my pride and turned away. And if I ever had a chance, I'd give up everything. I could have you in my life. Jó reggel, sziasztok! Június 7-e van, kicsivel múlt reggel 6 óra. A helyszín Chiusa Forte még mindig, és robogok Ravasletto felé. És ismeritek bizonyára azt a szót, hogy viharvadászat. Hát ma pontosan ez lesz, csak a vihar fog vadászni engem, mert úgy néz ki, hogy körülbelül déltől esni fog ezen a vidéken, és emiatt kellett korábban kelnem 5 órakor, de nem baj, a világ legszebb tájain azért azt gondolom, hogy ez nem egy probléma. Hát nézzük, hogy mi vár ma ránk. Egyelőre az Alpok-Adria útvonalon biciklizek, ami Grádóig megy, de én csak Kárniáig fogok ma ezen elbiciklizni, és utána megyek föl Tolmezzo felé, egy kis olasz városka felé, utána majd egy nagyobb és egy kisebb völgyben. Ravasletto a cél. Sziasztok! Go ahead, I won't bite. All I ask is that tonight we agree. Whatever this is, doesn't go too far. Got a ton of keys, but only one car. Had none to drink while my friends hit up the bar. But that doesn't mean that whatever this is can't go too far. 'Cause girl, you got this way of moving, and it's making me wanna dance. 'Cause girl, you got this way of talking, and it's about time I take a chance. Hello, hello! Árta Terméből jelentkezem, Tolmezzótól egy néhány kilométer, 5-10 kilométert jöttem észak felé a völgyben. A megállásom oka kettős, egyrészt elerett az eső, nem tudom, hogy mennyire látszik a kamera felvételein, a másik pedig, hogy betermeljem a reggelimet. Egy boltban sikerült bevásárolnom rizssaláta, ebben vannak csirkefalatkák, banán és kakaó. És itt pedig nem esik az eső. Isteni! Been waiting all night, just the right song.
to show me what you really got going on. So take me on while my friends in the back room won't take this long. Not a feeling we'll need to see where this takes us. No real mistakes till one of us, both of us go too far. Really shouldn't go too far. 'Cause girl, you got this way of moving, yeah, the way you move, girl, and it's making me wanna dance. Move close to you. Girl, you got this way of talking, and it's about time I take a chance on you. Girl, you got this way of moving, and it's making me wanna dance. Girl, you got this way of talking, the way you move, girl, it's about time I take a chance on you. Sziasztok, jó reggelt, köszöntök mindenkit! A mai terv a Monte Crostis lesz, hogy alatt a Strada delle Vette nevű út, egy felettébb keskeny, viszont hihetetlenül szép panorámájú útszakasz, és egyébként ennek a tartománynak, vagy megyének, Friuli Venezia Giuliának a legmagasabbra vezető útja, majdnem 2000 méteres tengerszint feletti magasságban. Szóval ez lesz a mai terv. Nem abból az irányból mászom meg, mint szerettem volna, mert azt az útvonalat, amit én kinéztem, azt éppen karban tartják, felújítják. Tehát egy másik útszakasz következik, tartsatok velem, nézzük! Hát 1200 méter magasan vagyunk még csak körülbelül, de már olyan a lelátás, amikor engedik a fák, főleg a fenyők, hogy az hajmeresztő. Helyzetjelentés: 1765 méter magasan, 13,1%-os az emelkedő, és még 2 kilométer van hátra. Emberpróbáló lesz a vége. Na, sziasztok! A Strada delle Vette teteje 1990, körülbelül 1990 méter magasan meghódítva. 34 hajtűkanyar lesz majd lefelé, abba az irányba fogok majd letekerni. Ez egy 1940 és 42 között épült út egyébként, tehát egy körülbelül 80 éves járást, utat sikerült legyőznöm. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, és akkor guruljunk!
Na, sziasztok! Itt vagyunk Bellunóban, a Piave folyó partján. Itt látszik, ahogy magasodik a város fölöttünk. És a mai program az a Bren de l'Art, egy nagyon szép kanyonos, patakos megoldás, táblaszerű kis sziklaalakzatokkal, illetve a Passo San Boldo, azaz a San Boldo hágóút lesz. Az egyik egy mesterséges, a másik pedig egy természetes képződmény, majd látni fogjátok, nagyon szép mind a kettő. Összeköti őket, hogy nagyon közel vannak egymáshoz, és itt vannak Bellunó közelében egyébként az Előalpokban. Mutatom valahol, talán arra fele található, és igen, valószínűleg arra lesz, mert erre vannak a Bellunói Alpok, akkor arra lesznek az Előalpok. Tehát nézzétek meg velem ezt a két csodálatos dolgot, menjünk! Itt vagyunk a túloldalon, és akkor mutatom, hogy miért is jöttünk át. Hát erről van szó. Egy alagút, 2 alagút, 3, 4, ott egy nem látszik pontosan, és ott a 6. kibe, illetve itt is van egy 7. és összesen 17 hajtűkanyar szabdalja ezt az utat, amit a Strada dei 100 Giorni-nak is hívnak, azaz a 100 napos útnak, és körülbelül ennyi idő alatt is épült meg, az első világháború alatt, és az osztrák-magyar monarchia seregei építették a Piavei front ellátására. Szóval kérem szépen, vegyük figyelembe, hogy itt egy részben magyar műszaki csodáról beszélünk, és elő szokott fordulni, hogy télen havazás, vagy birkák, vagy pedig a Giro d'Italia miatt le van zárva az út. Nincs más hátra, mint előre. Guruljunk lefele.
Azzal, hogy átjöttünk ezen az alagúton, hegyekkel leszek körülvéve. Ó, micsoda tó! A Lago del Mis. Az igen, de szép zöld. Ez egy egészen egyedülálló vízesésrendszer, olyan, mintha egyik fürdőkádból a másikba ugrálna le a víz. Itt van egy alacsony. Következő. És ott még lentebb ki tudja mennyi, elképesztő. Ezt a kilátást nézzétek csak! És arra megy tovább az út. Itt pedig az ég volt. ...39 méterrel a hágópont alatt meteorológiai állomás a Passo Ceredánál. Ez igen. És erre megyünk tovább. Hello, hello! Milyen magas ez a hágó, tessék mondani? Rendhagyó módon ezzel a 4 lóval együtt jelentem be nektek, hogy sikerült a hágó. 1361 vagy 1369 méter magasan van a hágópont egyébként. Nem teljesen egyértelműek az adatok, hol ezt olvasni, hol azt, de azt gondolom, hogy nem oszt, nem szoroz. És egyébként pedig nem adta könnyen magát, tehát a kiegészítő projektekkel együtt kb. 1400 métert kellett mászni, ami egy rekord nekem, már olyan értelemben rekord, hogy teljes menetfelszerelésben rekord, tehát még ennyit úgy, hogy nálam volt minden, sosem tettem meg. De nem baj, az a lényeg, hogy sikerült, szóval nincs más hátra, mint hogy leguruljunk abban az irányban. A cél Fiera di Primiero. I could go out in the darkness, see you calling my
trick. Let me go. Let me go. Let me go. Stop talking, let me go. Our time together always ended up in war. Every whisper made you jealous, and that from the start. It is nice to see you shouting out for throwing me out. No excuses, but this time it's gonna be the last. Let me go. Let me go. Let me go. Oh, baby, let me go. Sziasztok! Szép jó reggelt mindenkinek! A mai terv a Passo Rolle lesz. Ez a Dolomitok napja a túrámnak. 1989 méter magasra megyek föl, illetve mellette, vagy fölötte kicsit a Baita Segantine-re feltekerek 2174-re, ami egy nagyon szép Dolomitok fallal rendelkezik. Gyönyörű látványt nyújt, egy kis tavacska, egy fogadó, és a magaslatok, a felhők, szóval érdemes lesz velem tartani. Nézzük! A menet közbeni egyetlen településhez érkeztünk meg, San Martino di Castrozzába. 1366 méter magasan vagyunk, és egyébként egy síközpontként működik főképpen a hely, és ezt a Dolomitok tömböt ajánlanám figyelmetekbe. Ennek a túloldalát fogjuk egyébként megnézni, és ott lesz valahol a nyakban, ott kicsit mögötte valahol a Baita Segantini, a menedékház. És akkor irány a Baita Segantini menedékház arra felfele. Forgószélben vagyok benne. Örömmel jelentem, hogy megérkeztünk a Baita Segantinihez, a túrám végpontjához, a mai túrám végpontjához. Itt van egy kis emelvénycsoport, itt van a biciklim, itt pedig az a bizonyos fal. Elképesztő magaslatok. Szerintem
El se tudnék üvölteni odáig, tehát itt visszhangozni, ez semmiképpen sem tud visszhangozni, olyan messze van, látszanak a hófoltok. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, egy kicsit étkezem még, és utána legurulok Fiera de Primieróba. When the summer starts, we're moving all the way. And when the sun goes up, I walk with you. And when the summer ends, I love you more each day. And when the sun goes down, I want you more. Kijöttem itt az imádott szervizútjaim egyikére, az alagutat elkerülendő. Érdekességképpen elmondom nektek, hogy ezek itt már a Monte Grappa tömbjei ám fönt, az alsó leszakadások. Holnap mászás. Na, megérkeztünk Vásztányába. Nekem mindig nagyon imponált ez a kis falu. Egyrészt, amiért ott a házak pepitás színekben sorakoznak, akkor a Brenta folyó is nagyon szépen csordogál itt, illetve itt van ez a zászlósor, kezdve rögtön a magyarral. A természetföldrajzi adottságok sem utolsóak, viszont ami miatt most sietünk tovább, az nem más, mint azok a felhők ott, onnan bizony vihar közeleg. Jó reggelt, sziasztok! Van az a mondás, hogy az ember ne felejtse el, hogy honnan jött. Hát én bizony nem felejtettem el, hogy honnan jöttem. Monte Grappa újra. 4 nyelven is itt van, hogy nyitva lesz. És itt pedig, hát nem látszódik rendesen, de 27 kilométer folyamatos mászás jön majd, szinte folyamatos. Hát nem lesz egyszerű, illetve 1775 méter magasra fogok majd felmenni. És hogyha kiszámoljuk, hogy 110 méter magasról indulok körülbelül, akkor egy egyszerű matekkal rájöhetünk, hogy Bencének ma is lesz dolga bőven. Szóval tartsatok velem, egy elképesztő kaland jön, nézzük!
egy síkabb részre értünk, és ilyenkor kicsit könnyebb a beszéd is, és elmesélem addig nektek, hogy bizony 2017. október 14-én ez volt az első magashegyi támadás, amit véghez vittem, ráadásul ugyanebből az irányból, és legurulni is ugyanott fogok, ahol akkor tettem, tehát ténylegesen egy visszatérés lesz ez a múltba, a gyökereimhez, a kezdetekhez. Hát hello, lovacskák! Szia! Szerintem bátran kijelenthetem, hogy ez itt a grappa fája. Ez a kétágú, magányos harcos. Na, sziasztok! 2017, 18 és 19 után negyedjére is megmásztam a Monte Grappát, 1775 méter magasan itt vagyok, ott van valahol a csúcs körülbelül, és ott van a Rifugio Bassano, a menedékháza ennek a hegynek, és itt pedig a Pó-síkság lent szinte alattam, egészen elképesztő és fantasztikus látvány. És bizony ez egy világháborús emlékhely és magyar kötődése is van. Szóval egy nem mindennapi és tisztelendő helyre érkeztem meg, túl azon, hogy hatalmasat kellett másznom, de hát erre számítani lehetett. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és akkor most legurulunk innen. Come a little closer, even closer still. Got my sights set on you, and I shoot to kill. Whenever I'm with you, my head is spinning. Whenever I'm with you, tired but I'm winning. There is no substitute for the way I feel. Whenever I'm with you, my little world of make-believe feels real.
Sziasztok, jó reggelt, sok szeretettel köszöntök ismét mindenkit. A helyszín még Bassano del Grappa. Itt látható az hostel táblája, ahol aludtam éjszaka, itt pedig maga a bejárat van, ott pedig szemben a biciklin parkol. És a mai terv először is Bassano del Grappa megtekintése lesz. Tegnap a 10 millió éves Monte Grappára bicikliztünk fel, és most egy emberi léptékekkel nem kevésbé ódon belváros fogunk ugye először megnézni, ez lesz Bassano del Grappa belvárosa. Utána pedig Ténébe biciklizem majd el, ez egy 31 kilométeres táv, és innen a hostelből 10 órakor kellett kijelentkeznem, ott pedig nem érkezhetek 18 óra 30 percnél hamarabb, mert a vendéglátó majd úgy ér haza, tehát egy 8,5 órás időkeretben kell letudnom ezt a nem túl nagy távot, és hát egy extra lassú túranapnak nézünk így elébe, de semmi probléma, legalább nyugodtan megnézhetjük az apróbb, cseprőbb nevezetességeket, gyertek velem! Sziasztok! Mai terv a Strada delle 52 Gallerie lesz, azaz az 52 alagút útja, és ismét egy világháborús helyszínről beszélünk, tehát a Passo San Boldo és a Monte Grappa után egy harmadik ilyen jellegű helyre kalauzolok el benneteket. A túra két részből fog állni, egyrészt biciklivel felmegyek kb. 1200 méter magasra a Passo Somóig, utána pedig gyalogos rész következik, és egy szenzációs alagutas hadiyosfényt fogunk együtt bejárni, nézzük meg együtt, gyerünk!
És akkor a helyszín a Baita Campiglia, 1216 méter magasan. Felhősödik az ég, és egyre vadregényesebbek a körülmények. Ott lesz majd a bejárat. Hát induljunk el. Én megmondom őszintén, van bennem egy kicsi félsz, emiatt a csapadékveszély miatt, illetve amiatt is, hogy körülbelül 700 métert kell majd szintben legyalogolnom. Hát nem baj, egyszer élünk és tágítsuk a határainkat, és lássuk, hogy mi vár ránk. Na, sziasztok! A Strada delle 52 Galleria, mind az 52 alagútja legyűrve, és itt vagyunk a Rifugio Papánál, ami a végállomásom, és itt nézzétek meg ezt a kilátást, ezt a leszakadást is. Hát az egész ilyen volt, egészen elképesztő volt, és nagyon mélyre hatolt a lelkembe. Ajánlom, hogy ti is egyszer keressétek fel, és nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Most még vissza kell sétálnom egyébként az alagútakon, tehát még mindig hátra van egy 2-2,5 óra ebből a napból, és utána pedig biciklivel legurulok még Schióba, majd a szálláshelyemre, de ez már csak ilyen. Köszönöm a figyelmet, menjünk tovább. Egy-két snittet lövök a lefele vezető úton is. Hát mondhatjuk erre a látványra, hogy kezd befelhősödni? Oda lent valakinek biztosan.
Sziasztok! Jó reggel, köszöntök mindenkit! Az elmúlt napok kemény igénybevétele után néhány nap szusszanás következik, 3-4 napot pihenek itt Padovában. Nézzetek körül, itt van a vasútállomás, és egyébként korán kellett megérkeznem, mert vasutas sztrájk van ma Olaszországban, tehát most már több vonat, ha minden igaz, nem jön, amivel jöhettem volna Tiénéből idáig. Szóval igénybe kellett ezt vennem, de semmi probléma, legalább hamarabb itt vagyunk. Nézzünk körül, sziasztok! Jó reggelt, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Június 21-e van, reggel 8 óra lesz rövidesen, és a helyszín Chiavenna. Tegnap átvonatoztam ide Padovából, és reggel még sajnos el kellett, képzeljétek el, mennem a sürgősségire, az egyik fülem bedugult, de kitisztították, hál' Istennek, úgyhogy most már jól hallok, és átvonatoztam ide. 3 átszállásra volt szükség, tehát 4 járatra, úgymond. Az utolsót lekéstem sajnos, a vonatok késtek, tehát nem tudtam átszállni az utolsó járatra, és nem is jött több, amivel el tudtam volna jönni. Tehát a vendéglátóm behozott ide ingyen és bérmentve, ezt a 30 kilométeres utat megoldotta nekem egy furgonnal, hát nagyon jól esett, és nagyon köszönöm Viktornak, hogy ezt megtette érte, nagyon rendes srác, szépen olaszosan hozott, ami azt jelenti, hogy a közlekedési szabályok, a Crest, a Codice Stradale teljes zárójelbetételével. A lényeg, hogy itt vagyunk, és egy túranapot csinálok ma, ami rövidebb lesz, mint vártam, illetve nem az lesz, mint amit szerettem volna csinálni, mert délutánra esőt jósolnak. Tehát feltekerek itt egy kis hegyoldali faluba, Pianazzolába, utána pedig megnézek egy vízesést, majd a történelmi belváros, meg lehet, hogy kicsit itt bolyongok a hegyoldalban is, ahol rá lehet látni a városra. Hegyoldalban is, ahol rá lehet látni a városra, és körülbelül ez lenne a napprogramja. Nem tudom, láttátok-e az előbb, itt a macska, Molléno rendet renkedik. Most még ez is van nekem. Szia! Köszönj a nézőknek! Van valami üzenet? Hát ennyi van, igen. Na, úgyhogy van egy macskám is. Jó legyél! Szia! És tőletek is elköszönök, haladjunk akkor. Why you leaving
You don't even say bye, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. I have this feeling breaking my heart, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. Running, running, running to pick up the pieces of my heart, 'cause you were so bad. Oh my God, what you did me that. Oh my God. Running, running, running to pick up the pieces of my heart, 'cause you were so bad. Oh my God, what you did me that. Oh my God. Please don't say goodbye, say hello, 'cause I'm missing you all night long. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Please don't say goodbye, say hello, 'cause I'm missing you all night long. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Why you leaving? You don't even say bye, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. I have this feeling breaking my heart, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. Running, running, running to pick up the pieces of my heart, 'cause you were so bad. Oh my God, what you did me that. Oh my God. Szoktátok kérdezni többen a túranapjaim végén, hogy nem esik az eső és nem áztam-e meg. Hát jelentem, hogy az eső nem esik, és hogy ázom-e. Igen! Please don't say goodbye, say hello, 'cause I'm missing you all night long. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Please don't say goodbye, say hello, 'cause I'm missing you all night long. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Please don't say goodbye, say hello, say hello. Why you leaving? You don't even say bye, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. I have this feeling breaking my heart, hey, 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 hey. Wait, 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 wait. Sziasztok! Szép napot, szép napokat mindenkinek! Jelentem először is, hogy sikerült megborotválkozni, és a másik, hogy sikerült jól időzíteni ezt a pihenő napot, pont az esőre, és holnap már kiváló időben fogom valószínűleg a csúcsot megmászni, a következő csúcsot, és a Campo Moro féle úton fogok felmenni, abban az irányban, ahol most az a felhő tömb ott púposkodik a hegy oldalában. Most a helyszín Sondrio egyébként, tehát innen fogok holnap nekiindulni ennek a projektnek, és egy zárt völgyben fogok majd felbiciklizni, tehát a vége egy gleccserben fog végződni, tehát ide jöhettek majd fel velem, ma pedig még talán egy szondriói városnézést beiktatok, és akkor holnap jön utána a neheze.
Az első alagúthoz érkeztünk. Nem is mondtam, lesz rengeteg. Meg se tudom talán számolni annyi. Kis sötét van, de legalább lehet haladni. A helyszín Francia, az utolsó település, és innentől már végig egy menetben felmegyünk a Campo Morohoz. Van fegyelem, de minden követelménynek megfelelek, hál' Istennek. Na, sziasztok! A túra eddigi legnagyobb mászása teljesítve. Itt a végcél, ott mutatom a gletschert, és körülbelül 2100 méter magasan vagyunk. Itt van az egyik tó, ez a Lago di Alpeghera, vagy Bacino di Alpeghera néven is olvasom, illetve ez pedig a Lago di Campo Moro, és ott szerpentinezett fel az út ehhez a gletszerhez, és itt egyébként lehet látni az utolsó szakaszát az útnak, eszméletlenül meredek volt. Toltam a biciklit, bocsánat, töredelmesen be kell vallanom, de a lényeg, hogy felértünk ide, egy kicsit már ettem, és rendbe szedtem magam úgy, hogy gurulhatunk lefele. Amber
Na itt vagyok ezen a gyönyörű rózsavirágos kerékpárúton. Igazán csodálatos, és nem véletlenül vagyok itt. Hát kérem szépen, bírságot kaptam. Megkaptam az első bírságomat Olaszországban. 20,7 euró, mert rossz helyen bicikliztem azon az úton. Hát nem szabad. Mutatom a papírt. Itt vannak az adataim. És 18,2 euró, és 2,5, ha jól értettem, azért, mert helyszíni volt a bírság. Aláírtam gyönyörűen. Hát így jártam. Na, jelentem, a Passo Santa Barbara és a Monte Creino között vagyok félúton. A Passo Santa Barbara kb. 1170 méter magasan van, a Monte Creino pedig 1280-90 környéke. És szoktátok kérdezni, hogy a sisak hova tűnik a fejemről ilyenkor? Hát mutatom. Ide szépen lelakatolom a biciklihez, így nem viszi el senki, az biztos. És akkor innentől kezdődik a gyalogszeres része a csúcstámadásnak.
caminito nos espera al actuar. Toda la noche conduciendo un naufrago, que la prueba es mañanera y no puede fallar. Jó reggelt, sziasztok! Ma egy B-terves nap van, mert a Stelvio hágót néztem ki mára, ami a túra király etapja lett volna, és annak kellett valamilyen helyettes találni, mert a vonatközlekedés nem teljes most odáig sajnos, ezt tegnap előtt tudtam meg, és itt vagyunk Ponte Gardénában, ez most a helyszínünk, ott látszik az állomáson a felirat, és innen fel lehet tekerni a Passo Sellára, 2240 méter magasra, ami a Dolomitok legmagasabb hágója. Azt gondolom, hogy tényleg egy méltó utódja, vagy helyettese lesz majd a Stelviónak. Gyertek velem, és egy szenzációs Dolomitok utazásra invitállak benneteket, nézzük! Állapotjelentés, sikerült ivóvizet szereznem. Hát képzeljétek el, hogy Ponte Gardena óta egyetlen csurgó sem volt, szóval életemet mentették meg ezen a helyen. Hát nagyon köszönöm nekik. A túrám legmagasabb pontja, valamint a Dolomitok legmagasabb hágója, ezennel elérve, 2240 méter magasan, erről az oldalról is annyi, valamint erről az oldalról is 2240 méter, hát ez most már tagadhatatlan, statisztikai tény, szóval felértem, itt vagyok, és ilyen magasan vagyok, és ott látható egyébként a Marmolada Gletscher, és az a Dolomitok legmagasabb pontja, kb. 3400 méteres tengerszint feletti magassággal az a csúcs. Szóval köszönöm, hogy velem tartottatok, én már egy kicsit el is időztem itt a csúcson, szóval haladjunk lefele, guruljunk. Shakes her hair in golden waves,
looking strong and being brave. Takes a sip of gin, I swear. When I grow up, I'll be like her. Oh, there she goes. Oh, there she goes again. Oh, there she goes again. Oh, there she goes. Oh, there she goes again. Lets me get to know the world, and if I listen, I will learn. Only one thing I don't fully understand. She kinda likes me, but she bloody hates the band. Na, mutatok valamit, itt kezdődik a Hágó út, és amire mindenképpen fel szeretném hívni a figyelmet, az az, hogy itt bejövök a fák közé, és itt elrejtettem egy kis csomagot, ami remélhetőleg megvár délután. A ruháim vannak benne tulajdonképpen, a kutyát nem fogja zavarni, itt le is van kaszálva a fű, és a fekete színével rejtőzködve marad, ebben egészen biztos vagyok. Szóval induljunk neki ennek az utolsó hágómászásnak. Helyzetjelentés körülbelül 1900 méter magasan, az erdőtakarót mintha elvágták volna, és jobb oldalon megjelenik a hágópont is. ...2094 méter magasan a Passo Giovo, vagy németül Jaufenpass kimászva, és ezzel hivatalosan is véget értek a mászások a 2022-es Alpok kerékpártúrámon. Felsétáltam ide egy magas pontra, mutatom nektek körbe, hogy mi a helyzet. Ott van az egyik étterem, ott van a másik étterem, és a kettő között van a Hágó terület 2094 méter magasan, és itt van maga a Hágó út, ezen szerpentineztem föl, és ugyanezen is fogok majd lemenni. Látszik, hogy változóan napos, felhős idő van ma, teljesen ideális volt mászáshoz, körülbelül 15-16 fok lehet, és nagyon köszönöm a kitüntetett figyelmeteket, köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a túrán, még következzen egy legurulás, valamint az erősebb idegzetűek azt is megnézhetik, hogy megmaradt-e a csomagom oda lent. So
Na, mindenkinek, aki tűkön ült, jelentem, hogy a csomag megvan, pedig látszik, hogy mögöttem szedték éppen össze a füvet, szóval szerencsém volt. Na, sziasztok! A helyszín már Innsbruck, és be is jelentkeztem a hostelembe. Este 8:30 lesz rövidesen. Itt folyik az Inn folyó, ott zajlik egy nagy buli, és körbe van véve hegyekkel a város. És én itt köszönök el tőletek, egyszer minden jónak vége szakad, úgyhogy a túrának is ezúttal vége van. Hát nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, hogy megnéztétek ezt a filmet, és Presser Gábor mondta egyszer azt egy fiatal énekesnek, hogy az alapján, ami benne van, ne válassza soha a könnyű feladatot, és én is úgy gondolom, hogy nem választottam könnyű feladatokat. Itt igen komoly mászásokat kellett megcsinálni, többször is 1800-1900 méteres szintkülönbségeket le kellett küzdeni. Nagyon élveztem, remélem, hogy ti is nagyon szerettétek a látványt, a hangulatokat, az olasz földet, és találkozunk legközelebb. Nem tudom, hogy mikor, nem tudom, hogy hol, de ott majd biztosan. Sziasztok! You used to paint your dreams with a paintbrush. You used to speak to all with a smile. Your smile makes me